Nagy népszerűségnek örvend a teljesen új kalocsai Kiskalóz kikötő névre keresztelt Vida Csucai játszótér. A kicsik a hivatalos átadón próbálhatták ki először a korszerűsített közösségi teret. A 40 millió forintos beruházást a Kalocsai Innovációs Központ Non-Profit Kft. Valósította meg pályázati forrásból. A játszótér egy 200 millió forintos játszótérfejlesztési program első megvalósult projektje. Azt kell látni azért összességében, hogy Kalocsán nagyon-nagyon rossz állapotban van, szinte kivétel nélkül. Egy-két játszótér kivételével mondhatjuk azt, hogy nagyon rossz állapotban vannak a játszóterek. És a Kalocsai Innovációs Központ, amikor ezt a problémát meghallotta, akkor munkára jelentkezett, és úgy gondoltuk, hogy igenis fogunk támogatást szerezni ahhoz, hogy megvalósíthassunk itt egy ilyen multifunkciós, sokszínű játszóteret. A kalózhajó mellett több rugós játék, bicikli szervizpont, hinták és homokozó is került a játszótérre, illetve a felnőttekre gondolva egy kerti grillt is kialakítottak a kivitelezők, mondja Filvig Géza polgármester. Nagy érdeklődés is mutatja azt, hogy milyen nagy igény van Kalocsán a további játszótérfejlesztésekre. Ez jó visszaigazolás, úgyhogy ennek vagyunk itt ma az átadó ünnepségén. Elkészült ugye a beruházás, az engedélyeztetés is, és innentől kezdve használhatják a gyerkőcök, illetve a felnőttek is. A tervek szerint összesen 5 játszóteret korszerűsítenek Kalocsán.